Kedves kollégák, ismerősök és barátok és azok, akiknek fogalmunk nincs, hogy én ki vagyok. De ez nem is fontos. Ma a... Konkrétan arról, hogy mennyibe kerül ma a disznóhús és miért. Szerencséje volt Mészáros Lőrincnek, tavaly októberben kezdett új 600 millió forintos sertésterepet építeni a felcsúti polgármester, éppen akkor, amikor a kormány engedélyt kért az Uniótól, hogy kétszeresére emelhesse az anyakocák után fizetett állami támogatást. Hát ez egyenlőtlenség tulajdonképpen az elosztásban. Ebben van igazság. Kétszeresére évi 18 milliárd forintra emelik az úgynevezett állatjóléti támogatás összegét. A plusz 8,5 milliárdot a gazdáknak arra kell költeniük, hogy az anyakocák jobban érezzék magukat. Azóta a disznótelepeken a rádió egy szól, és az anyakocák a TV2-t nézik. Zsazsának üzenem, voltam orvosnál, köszi, jól vagyok, biztosan nem fogok úgy járni, mint... Meghalt Velsz Tamás, a Simon ügyben meggyanúsított üzletember. Úgy tudjuk, hogy kihallgatásra vitték, amikor történt vele valami. Nem kell szidni a kormányt, hiszen nem mindig hazudnak. Például, amikor bejelentették azt, hogy a disznóhús árának áfa tartalmát csökkenteni fogják 22%-kal. Akkor sem hazudtak. Mindenki tapsolt, jaj, de jó, olcsóbb lesz a disznóhús. Bocsánat, nem azt mondták, hogy olcsóbb lesz, hanem azt, hogy az árának az áfa tartalmát 22%-kal csökkentik. Erre szokta azt mondani Rodolfo. Hölgyeim és uraim, állandóan figyeljenek a kezemre, mert csalok. Ez az egész arról szól, hogy azok, akiknek ma a legnagyobb sertéstelepek a kezükben vannak, 22%-kal több pénzt tehetnek zsebre. Törvény erejével, a társadalom erkölcsi súlyával is fel kell lépni minden olyan jövedelemszerzés ellen, amely nem a tisztességes munkából ered. Az állam lemondott az adóbevételről, és odaadta ezeknek a jó embereknek. Sokan vannak, de hármat biztosan tudunk, itt vannak kint. Ők hárman biztosan. Azt, amit mi meg tudunk venni, mert hús már nem nagyon, a melléktermékeket és a belsőségekből készül finomságokat, azokat meghagyták úgy, ahogy volt. Tehát ugyanúgy a boltban 27% áfás árat fizetünk a... Hurka. Most már igazán szólhatna valaki az elnök úrnak, hogy ezt nálunk minden évszakban eszik. De erre mit mond egy öreg nyugdíjas ma? Baszol meg az Isten! Ennyi.